Mit? Ah, thank you very much. Köszönöm szépen. Gabi, van nálatok Mexikóban ősz? Olyan ősz, mint itt Magyarországon tapasztaltál? No, es diferente. Nincs, teljesen más. Ahorita invierno. Most ott tél van, és hideg van, mint itt, de nem ősz van. Nyár vagy tél. És mit szólsz ehhez az ilyen nagyon színes őszhöz, amit itt Magyarországon tapasztaltál? Mert ahogy kisfilmben láttam, hogy nagy élvezettel sétáltatok ott a színes levelek között. Me encanta, es como un sueño. Ez olyan, mint egy álom. Olyan, mint hogyha egy álomból léptem volna ki, és nagyon tudom élvezni. Amikor elmentünk a Normafára, nagyon-nagyon szép, csodálatos. És ha jól láttam, kürtős kalácsot ettetek. Igen, mert én erdélyi vagyok, és onnan valósírem. A kürtős kalácsval megpróbáltattam Gabival, és nagyon tetszett neki, nagyon ízlett. Az egyik legerősebb, meg legviccesebb mondat is az volt, hogy te spontán vagy, és ez egyszerre áldás és átok is. Meséljünk arról részről, amikor áldás, és egy kicsit arról is, amikor átok, jó? Ay, a veces meto la pata con seguridad y no me doy cuenta. Sokszor hibázok, és nem veszem észre, hogy hibázok, mert nagyon spontán vagyok, és nem gondolkodom. Todo es sale afuera y a veces no pienso, solo... Sokszor nem gondolom át. Soy así, mert ilyen vagyok. O sea, así me hicieron, así nací, así soy. Így születtem, és ilyen vagyok. És ilyenkor egy táncparker mit tud vele kezdeni? Hát, amit ma este láttál, és azt hiszem, hogy nagyon szép volt. De hogy ilyenkor csendben vagy egy kicsit, és azt mondod, hogy megkéred, hogy magyarázza meg, hogy ilyenkor most mi történik, és hogy ebbe te hogy tud hozzányúlni? Elején igen, de most már nem. Most már én is ugyanolyan spontán vagyok, mint ő, és már azt fogom várni, ami jön. Várjatok, azért egy tánc, az előre lekalkulált lépések, ott azért nem lehet annyira spontánok lenni, vagy de? Persze, ha egy pár vagy, lehetséges. És most nem hazudok. Gabi, mit gondolsz te erről? Tehát, hogy ebben vannak kötöttségek azért egy táncban, nem? Bueno, en el baile he aprendido muy bien porque tengo un excelente maestro, én nagyon sokat tanultam Andrétól, y cada día que pasa és minden nap, ami eltelik, olyan, mint egy lazanya, hogy egyre több rétegünk van, egyre jobbak vagyunk. Ez egy teljesen új tapasztalat számomra, nagyon sokat tanulok, és senki nem veheti tőlem el ezt a tapasztalást, és nagyon jó. Viszont színészetben meg te vagy a profi, tehát hogy színészetben tanítasz valamit Andrejnek? Le estoy enseñando algo de español. Spanyolul tanítom. Acento neutro. Akcentus tanítok neki. No hemos llegado a la actuación, pero creo que más adelante. Igen, a színészetet is majd egy kicsit később. Köszönöm szépen. Mi is. Ügyesek voltatok, és szép őszt még a továbbiakban nektek. Köszönjük. Sziasztok.